Az esős és borongós tavasz után egyelőre bátran és örömmel ülünk ki a napra egy-egy órára, mindenféle védelem nélkül. Utóbbi nagy hiba, hiszen bár a nyár még csak most kezdődött, az UV-sugárzás szintje akár nagyon erős is lehet. És nem ez az egyetlen szarvas hiba, amit elkövetünk a nyáron. Lássuk, melyek a napozással kapcsolatos, leggyakoribb hiedelmek. A napbarnított bőr egészséges. Téves. A barna bőrrel a testünk védekezni próbál az UV-sugárzás további káros hatásaitól. Tehát a barna bőr csak azt jelzi, hogy már így is túl sokat voltunk a napon. A második leggyakoribb tévhit, miszerint felhős időben nem lehet leégni. A napsugárzás 80%-a át tud hatolni a vékony felhőrétegen, sőt a fátyolos égbolt inkább növeli az UV-sugárzás erősségét. Hasonló a helyzet, ha vízben tartózkodunk napos időben, bár a víz minimális mértékben védelmet nyújt a napsugárzás ellen, a vízfelületről való fény visszaverődés csak ront a helyzetem. Szintén hibás megállapítás, hogyha rendszeresen megszakítjuk a napozást, nem égünk le. Az UV-sugárzás hatása ugyanis összeadódik a nap folyamán. Ha nem érezzük a nap forró sugarait, nem azt jelenti, hogy nem égünk le. A leégést a nap olyan sugárzása okozza, amit nem lehet érezni. Ugyancsak fontos, hogy bár sokan hiszik, hogy bármilyen napszemüveg jó az UV-sugarak ellen, igazából vannak olyan termékek, melyek kifejezetten rontanak a helyzetem. Tehát ha szemüveget választunk, mindenképpen nézzünk utána, hogy mennyire véd. Az UV-400 címkével ellátott napszemüvegek nyújtják a legnagyobb védelmet, mivel ezek a legapróbb UV-sugarakat is képesek kiszűrni. Illetve ne feledjük az optimális fényvédelmet az egyén bőrének napérzékenysége és a sugárzás intenzitása alapján kell megválasztani. A fényvédő faktor a bőr természetes védelmével megszorozva percekben fejezi ki a maximum napon tölthető időtartamot anélkül, hogy az UV okozta bőrkárosodást eredményezne. Tehát ha világos a bőrünk és a legnagyobb melegben déltájt szeretnénk a strandra menni, válasszunk 50-60-as fényvédő faktorú naptejet, vagy ami még jobb, maradjunk az árnyékban.